Nagyon sok ember meg úgy van, hogy nincs megelégedve az eredményével, de otthon ül. És az emberek egy nagy része azt csinálja, hogy ugyanazzal a tudással, ugyanazzal az ismerettel el akar érni új eredményt, és dühös azért, hogy nem sikerült valami jobban. Mitől sikerülne jobban, ha ugyanazzal az ismerettel rendelkezik? A kommunikációnak az a lényege, hogy nagyon gyorsan átadható, nagyon egyszerű dolgot kell bevinni a fejekbe ahhoz, hogy onnan nagyon gyorsan tovább menjen. Az okos ember az azt mondja, hogy ha valamivel nem vagyok megelégedve, akkor elkezdek keresni más ismereteket. Ha egy szót be tudok vinni a köztudatba, és az gyorsan másolódva tovább megy, pontosan ugyanúgy, mint a vírus, elképesztő eredményt tudok elérni. Nem is értem egyébként, hogy miért gondolja, hogy ha nincs megelégedve az eredményével, és azzal ugyanazt csinálja, akkor azon más lesz a vége. És az újabb eredmények azok mindig innen az ember fejéből következnek, nem máshonnan. A Volvo bemegy a fejekbe, mint biztonságos autó. Ma már a Volvo nem sokkal biztonságosabb autó, vagy nem feltétlenül biztonságosabb autó, mint a többiek, mert már követelményé vált a biztonság. De mi van az én fejemben? Ha azt kérdezik tőlem, hogy melyik a biztonságos autók, azt válaszolom, hogy a Volvo. És ezt onnan Isten ki nem veri. Ez így marad. Neked gratulálok, mert te azt csinálod, amit kevés ember nem tesz meg, hogy azzal, hogy más eredményt akarsz elérni, ezzel nyilvánvaló más ismeretekre van szükség. A behozhatatlan előnyt azt a te tudásod tudja biztosítani.